Hát sok szeretettel köszöntök újra mindenkit itt ezen a borongós őszi napon. Hát a téma az, hogy is mondjam, tehát ennek megfelelő lesz. Persze nem törvényszerű, hogy ilyenkor szomorú témát kell választani, hiszen ebben a történetben is azért lesz olyan, aminek lehet örülni, de önmagában úgy gondolom, hogy egy nagyon elszomorító esetről lesz most szó. Ebből fakadóan, mivel hogy egy eseményt fogok elmesélni, ez leginkább egy ilyen véleményvideó lesz, tehát az én véleményemet fogja tükrözni, hogy én mit gondolok az egészről. Kíváncsi lennék majd a tiétekre is, hogy ti mit gondoltok erről. És hát maga a történet ugye az, hogy nem oly régen Kiskunhalason történt egy baleset, ahol hát elég nagy sajtóvízhangot kapott. Elütöttek egy 3 éves kislányt, aki hál' Istennek komolyabb sérülések nélkül megúszta a dolgot. Ezzel kapcsolatosan a cikkeket azt majd ott a leírásba be fogom linkelni, akit érdekel, több forrásból is elolvashatja, hogy mit írtak róla. Nagyjából egyeznek a dolgok, egyet ki is fogok emelni, mert ez az hangvételében lényegesen eltér a többitől. És hát akkor kezdjünk neki. Most hát a történet az, hogy van egy rendezvény helyszín Kiskunhalason, vagyis arra szokták általában kivenni, és ennek megfelelően ott egy rendezvényt tartottak. Ezt úgy kell elképzelni, ezt a helyszínt, hogy ez egy ilyen elkerített, teljesen elkerített helyszín, de úgy, hogy egy épített téglakerítése van neki, kiskapuval, nagykapuval. Általában, amikor rendezvény van, a nagykapu nyitva szokott lenni, annak érdekében, hogy könnyen be lehessen oda jutni, személyautóval is, aki az árut viszi oda, stb. Van neki egy udvara, és onnan lehet elérni magát a rendezvény helyszínt, de úgy szinte közvetlenül az utcáról nyílik. Tehát van az épített kerítés a járda mellett közvetlenül, és akkor az úttest, illetve a kerítés között hát olyan 1,5-2 méter van körülbelül, de legyen hát a járdával együtt, akkor van ott parkolós, legyen mondjuk 3 jó indulattal. Efelé a rendezvény helyszín felé haladt egy autó a városközpont irányából, legalábbis a helyszínelésnek a képeit megvizsgálva, vagyis megnézve, haladt egy autó, amikor is hirtelen kilépett elé egy kislány. Pontosan a részleteket nem ismerem, de gondolom, hogy fékezésbe kezdett a járművel, vagy ha egyáltalán volt rá ideje, és elütötte ezt a pici lánykát. Na most ott a helyszínnek a nehézsége az, hogy ott mindkét oldalon van parkolóhely kialakítva. Ugye amikor a városközpont felől jön az ember, akkor ugyanaz, tehát a menetirány szerinti oldalon található maga a rendezvény helyszín is. Ugyanezen az oldalon a parkolóhelyek úgy vannak kialakítva, hogy párhuzamosan az úttest mellett. Míg vele szemben pedig ott pedig derékszögben állnak a parkolóhelyek az úttestre. Tehát a lényeg az, hogy a párhuzamosan parkoló autók még inkább nehezíthették annak az észrevételét, hogy a kislány az út irányába szalad. Meg is történt ugye a baj. Gondolom én, erre nem tért ki senki, de mivel nem hagyta el a sofőr a helyszínt, ő valamilyen úton, módon segítséget próbált nyújtani a kislánynak, hogy miként és hogy keveredtek oda a bent mulató, vagy hát akiknek a rendezvénye volt, azok a rokonok, ezt
Nem tudom, lehet, hogy hallották az eseménynek a hanghatásait, vagy kimentek, vagy valaki látta, és szólt nekik. Lényeg az, hogy amikor kimentek, ott kialakult egy szóváltás. Itt is ellentétes információk vannak, egyesek szerint általánosságban alakult ki a dolog, mások szerint az édesapával, vagy más sajtóorgánum szerint az édesapával került szóváltásba maga a sofőr, bár nem tudom, hogy ilyenkor miért nem azzal vannak elfoglalva, hogy segítséget hívjanak a kislánynak, hogy sikerül szóváltásba keveredni, mikor valakit baj ér, és azon kellene inkább munkálkodni, hogy ő neki segítséget intézzenek. De ekközben kialakult szóváltásnak a következtében, egyesek szerint a hevében, hát sikerült megrongálni a járművezetőnek az autóját. Betörték a szélvédőjét neki, azt hiszem az utas oldali szélvédőjét törték be. Illetve, hát gondolom a tükröt akarták lerúgni a helyéről, mert az is elég furcsán áll képeken. Az, hogy arról nincsenek információk, hogy a sofőrt azt megtámadták-e, tehát ennek alapján úgy tűnik, hogy nem, de nem tudom, tehát így a szituációba beleképzelve magam, én nehezen tudom elképzelni, hogy őt magát nem érte inzultus, hát inkább nem erőlteti ezt a dolgot. A kislányhoz kiért a mentő, tehát a lényegről is beszéljünk azért, vagy az, ami a legfontosabb, hogy kiért a mentő, beszállították a kórházba. Hála Istennek 8 napon belül gyógyuló sérülésekkel megúszta a kislány. Tehát nem úgymond súlyos, tehát a közúti baleset okozásáért biztosan indul eljárás majd a sofőr ellen, amiben megvizsgálják azt, hogy az ő tevékenysége az mennyire hatott közre abban, hogy elütötte ezt a kislányt. Ugye gondolok itt arra, hogy esetleg túl gyorsan jöhetett, mert itt egy kanyarívből érkezik az út, bár nem közvetlenül, tehát illetve, hogy hát az, hogy most a kislány szétnézett, nem nézett szét, hát valószínű, hogy nem. Tehát nem tudom, tehát már nem azért, mert hogy hanyag lenne, de egy 3 éves pici gyerektől nem várható el olyan fokú tudatosságú gyalogos közlekedés, mint egy nagyobbtól, tehát hogy nézzen szét, mielőtt kilépne az útra, stb. Gondolom kijátszottak a gyerekek az udvaron, és akkor ennek hevében keveredett oda, hogy kiszaladt az úttestre. Nem is szeretném a gyerkőcöt hibáztatni ebben a kérdésben, bár egyébként a meglévő információk alapján a sofőrt sem hibáztatnám én személy szerint. Annál inkább hibáztatnám én azt a kedves rokonságot, aki ezt képes volt kivitelezni, hogy ahelyett, hogy a gyermeknek a segítségével lettek volna elfoglalva, ahelyett rögtön úgy gondolták, hogy revansot is vesznek az ügyön, hisz ez a megoldás, ugye? Tehát ettől fölépül a pici lány. Rögtön. Ugye itt, hát ez nem önbíráskodás, igazából itt arról nem beszélhetünk, mert már tényállásszerűen, mert ugye az ott a vélt vagy valós vagy vagyoni igénynek az érvényesítése a célzat. Tehát ez szimplán csak a garázdaság része. A lényeg egyébként teljesen mindegy, hogy most jogilag hogy nevezik ezt a történetet, tehát az, hogy arra talán emlékszünk mindannyian, hogy Olasz Liszkán egy tanárt lincseltek meg azért, mert azt hitték, hogy elütött egy kislányt. Miközben ez nem volt igaz, de a gyerekei szeme láttára halálra verték.
Na most abban sikerült olyan elrettentő ítéletet hozni, hogy ez a mai napig is megtörténhet, úgymond, mivel látjuk a történteket, tehát szerintem nem sokon múlt az, vagy elég erősen benne volt a pakliban az, hogy a sofőrnek is valamilyen bántódása essen. Nem zárom ki teljes mértékben azt, hogy a társaság, tehát a rokonságon belül volt ott olyan, aki igyekezett ott fékezni az indulatokat, sőt, inkább mivel, hogy elviekben nem lett bántódása a sofőrnek, biztos vagyok benne, vagy hát nagyobb valószínűséget tulajdonítok annak, hogy így volt, tehát hogy valaki azért visszafogta őket, vagy azt az egy embert, de mégis én úgy gondolom, hogy ez felháborító, tehát ugyan garázdaság miatt indítottak eljárást, elő fogják venni az összes lehetséges enyhítő körülményt, szerintem kíváncsian várom majd az ítéletet egyébként az ügyben. Tehát, hogy ez hirtelen fölindulásból történt, ami egyébként nem azt mondom, lehet, csak garázdaság szempontjából nincs ilyen minősítő körülmény, vagy enyhítő körülmény, hogyha valaki hirtelen fölindulásból követi el a dolgot. Az van mondjuk emberölésnél. De itt nincs. De biztos számba fogják venni, mint körülményt, hogy a gyerekéről volt szó, stb. És akkor majd lesz egy jó kis felfüggesztett. Vagy még annyi se. De... Ja, hát igen, arról azt elfelejtettem mondani, hogy ugye a rongálás, azt említettem, hogy ez majd ilyen, a rongálással okozott kár az ilyen polgári peres dolog lesz, hogy állítólag már ott a helyszínen, legalábbis a BAON ezt írta, mint frissítés, hogy az okozó felajánlotta, vagy aki a rongálást elkövette, felajánlotta, hogy kifizeti az összeget, sőt először úgy is közölték, hogy a helyszínen meg is térítette a kárt, mert ugye nyilván ő egyben kárszakértő is, tehát az autó típusát, piaci értékét fölmérve, az alkatrészeket tudva, hogy melyiknek milyen ára van, azonnal arányosan meg is térítette a kárt, azt igen nehezen tudom elképzelni. Majd egy újabb frissítés, egy nap múlva, szintén a BAON-tól, mikor ugye kiderült, hogy ennek nem ez a módja, gondolom én, akkor kiderült, hogy ez el is maradt. Tehát nem lett készpénzben ott kifizetve, vagy hát nem is ott, de hogy nem került kifizetésre az okozott kár. Ez nem túlzottan meglepő számomra, de nem is tudom, hogy gondolta. Tehát ott leginkább az lehetett a cél egyébként szerintem, hogy ilyen egyszerű gondolkodású emberek körében él ez a fals gondolat, hogy a feljelentést azt vissza lehet vonni, de ez nincs így. Tehát ha valaki bűncselekmény kapcsán valakivel szemben megtette a feljelentést, és a hatóság meg is indítja az eljárást, mivel hogy megalapozott a dolog, abban az esetben nincs olyan, hogy én meggondoltam magam, mert mégiscsak megegyeztem az elkövetővel, vagy azzal, akivel szemben feljelentést tettem, és akkor ezt visszavonom. Tehát, és gondolom, mikor ez kiderült, akkor úgy volt vele már, hogy nem kell ezt az összeget kifizetni, de hangsúlyozom, nem tudom, hogy így történt-e, ezt én csak feltételezem. És hát ugye az eset kapcsán fölmerülnek az emberben kérdések. Hogy, amit említettem is, hogy azután a nagyon szomorú olaszlickai eset után még ilyen megtörténhet, mivel nincs meg az emberekben annak az emléke, illetve az a visszatartó erő, amit a bírósági ítélet kiváltott volna. Na most az is gyönyörű egyébként, mert annak az elkövetői is már kint vannak, szabadlábon.
egyes közülük többen is kártérítést kaptak rossz fogvatartási körülmények miatt, ugye, mert hát ugye börtönbe azért kerül az ember, hogy ott jól érezze magát. Vagy hát úgymond a társadalom azért küldi oda. Jó, a bíró ítéli el, persze, de hogy az ok az maga az, hogy olyan módon cselekedtek a társadalmi együttélési szabályok ellen, hogy ez az eredmény. És nem azért kerülnek oda, hogy jól érezzék magukat. Én nem azt mondom, hogy ott kínozni kell, meg patkányok között legyenek, földön fekve, stb. De hát ez egy kész vicc, hogy a légköbméter hiányzik, meg stb. Stb. És ezek közül van olyan, aki kapott erre hivatkozva kártérítést is. Később ugye azt tudjuk, hogy volt egy eset, próbáltam utána járni, hogy hol vagy miként, hogy pontosítsam egy kicsit. Sajnos nem találtam meg, de határozottan emlékszem rá, hogy volt egy eset, amikor egy női sofőr ütötte el valakit, most felnőtt egy gyereket, nem tudom, és valami olyan jellegű környéken, mint ez az Olaszliszkai dolog, és mivel megijedt, hogy őt is meg fogják lincselni, ez valahogy egyébként az Olaszliszkai eseményeknek után nem sokkal történhetett, el is hajtott a helyszínről. Így ugye a cserbenhagyást elkövetve, de a bíróság hát úgy gondolom, hogy reális helyzetértékeléssel úgy döntött, hogy ez abban az adott szituációban ez elfogadható volt, és így nem marasztalták el emiatt a hölgyet, mivel gondolom, hogy később azért valamit tett ő azért, hogy oda a segítség eljusson, csak a helyszínt elhagyta, mivel attól tartott, hogy őt is meg fogják lincselni. De ez is egy kész vicc. Tehát nem tudsz kiszállni, segítséget nyújtani, mikor ilyen esetben másodpercek számíthatnak, mert most ha éppen olyan habitusú a társaság, most nem akarok ilyen etnikai kérdéseket idehozni, mert fölösleges is lenne, mert nem ezen múlik, hanem jellemben olyanok az ott élők, hogy körülbelül agyon is vernek. Az nem érdekes, hogy azzal mi lesz, aki megsérült, de veled azért csinálnak valamit, mert nem maradjon már ez büntetlenül címszóval, és akkor neked kell még attól tartani, hogy valamilyen jellegű problémád lesz. És nyilván egy átlag sofőr, hát tegye a szívére a kezét az, aki 100%-ban emlékszik arra, amit az egészségügyi alkalmas, tehát az egészségügyi oktatáson, amit kapott, közben szerezte a jogosítványt. Hát talán egy stabil oldalfekvésben, ha be tudja tenni a beteget, stb. Vagy esetleg lélegeztetni, de az sem nagyon sokan. Tehát az alapvető dolog, tehát ez hogy hívjunk mentőt, ahhoz is az kell, hogy minél pontosabb információt tudjunk szolgáltatni a mentőknek arról, hogy ki a sérült, milyen sérülése van, stb. Nyilván nem diagnózist kell felállítani, de elmondani azt, amit az ember lát. És ez az kell, hogy oda tudjon az ember menni a beteghez, hát a sérülthöz. De így hogy? Én nem mondom, hogy ne álljon meg senki, nem arra akarok itt utalni, hogy innentől kezdve, ha balesetbe keveredik az ember, akkor ne szálljon ki, ne segítsen, mert még véletlenül sem ezt akarom mondani, inkább azt az irányú nem tetszésemet akarom kifejezni, hogy ez benne van még mindig a pakliban egyes eseteknél, hogy így járhat az ember. Vagy az autóját törik össze, vagy ő.
ez nem, hogy végtelenül szomorú, szerintem ez fölháborító. A társadalomnak azon tagjai irányába, ami kérdés még bennem fölmerült az, hogy miért nem indult például az ott lévő, tehát akinek a felügyelete alatt volt a gyermek, ez most szülő, vagy rokon, vagy bármi, nem tudom, hogy ki vigyázott rá, de vele szemben, hogy nem indult kiskorú veszélyeztetése miatt eljárás. Hiszen más esetekben nem haboztak túl sokat, hogy megindítsák ezt a dolgot, mivel hát például ismerek olyat, akinél egy kisgyerek hozzáért egy elektromos eszközhöz, megrázta az áram, és minek után kiderült, hogy az egy ilyen úgymond maszek módon lett bekötve, tehát nem szakember húzta oda az elektromos vezetéket, hanem azt kötötte rá a villamos hálózatra, aki ott lakik. Így rögtön, mivel hogy a kisgyermek belehalt az áramütésbe, így rögtön kiskorú veszélyeztetése miatt indítottak egy eljárást. Amit megértek, nem azt akarom mondani, hogy most ez miért volt rá szükség, mert értem, csak azt nem értem, hogy itt miért nem volt rá szükség ebben az esetben, amikor 3 éves kisgyerek nyitott kapunál, hát igényelne némi szülői felügyeletet. Főleg, hogyha tudom, ugye mindenkinek más-más habitusú a gyermeke, valaki 3 évesen, valamelyik gyermek 3 évesen is nagyon szófogadó, elég neki elmondani, hogy ne menjen oda, de valakinél meg nem. Tehát a kíváncsiság erősebb, vagy éppen a játéknak a hevülete olyan, hogy elviszi magával, mert kergetőznek, stb. És kiszalad. Tehát ez benne van, nem a gyermek itt a hibás. De hogy a szülőnek a felelősségét itt nem sikerült fölvetni, és ennek kapcsán még van olyan sajtóorgánum, aki úgy hozza le magát a történetet a cikkben, hogy a komplett, tehát az ott mulatozók azok nem fölháborodva, de gondolom fölháborodva és megbotránkozva magán az eseten szóváltásba keveredtek a jármű tulajdonosával, és akkor ennek hevében megrongálták az autót. Hát körülbelül hogy ők a körülményeknek az áldozatai, vagy az, aki ezt csinálta, ha nem többes számról van szó, de hogy körülbelül ők az áldozatok. Azt én nem kívánom vitatni, hogy van, tehát a szülőnek mekkora fájdalom ez, amikor a gyerekét egy ilyen baleset éri, vagy bármi nemű sérülés, nem kell ahhoz, hogy elüssék. De az autósnak könnyebb, aki elütötte. Hát ha az egy jó érzésű, jó lelkiismeretű ember, annak is legalább ugyanakkor teherez lelkileg, abban a pillanatban meg főleg. Szóval jó, talán a szülőnek egy picit nagyobb, nyilván, de azt se vitassuk el azért, hogy legalább hasonlóképpen nehéz a sofőrnek is. És hát a kommentek közt is ugye volt olyan, aki hát általában azért ott nem mosdatni akarták őket, ahogy olvasgattam, csak szimplán arra fogták ugye hogy a szülőnek mennyire rossz ez a dolog, hogy nem azzal kell foglalkozni egyesek szerint, hogy most milyen az okozott kár maga, amiben egyébként látok is igazságot, tehát nem maga a kármérték a lényeg, én sem azt szeretném kihangsúlyozni, hanem azt, hogy tehát azt az embert, aki vétlenül üt el, vagy vétlenül belekeveredik egy ilyen balesetbe,
vagy akár hanyagságból is lehet egyébként, tehát ez nem csak véletlenül, tehát nem azt akarom mondani, hogy aki a figyelmetlensége miatt keveredik egy ilyen balesetbe, az ott szabad a gazda, ott már vele lehet mindent csinálni. Csak hogy itt arról van szó valószínűleg, hogy a sofőr az vétlen az eset kapcsán, és hogy a vétlen segíteni akaró sofőrnek még úgymond az életét, de a vagyontárgyát legalább itt kellett félteni, sőt, hát itt ezt meg is rongálták. És ez számomra ez egy nagyon nagy probléma. Tehát nagyon remélem azért, hogy olyan bíróhoz kerül az ügy. Persze majd kiderülnek az ügyvizsgálata során további tények, amit majd valószínűleg akkor kötnek az órunkra, amikor a nyomozás befejeződött, vagy a vizsgálata az ügynek, és bírósági szakban majd ítéletet hoznak róla, de azok alapján, amiket most tudunk, ez egy igen szomorú eset abból a szempontból, hogy mire számíthat, vagy kell még ilyesmitől tartani egy jó érzésű embernek. Mert hál' Istennek a kislánynak nem lettek nagy sérülései. A lényeg persze ez, az anyagi része ennek a dolognak másodlagos, de társadalmi szempontból pedig szerintem nagyon fontos, hogy olyan ítélet szülessen itt is, ami úgymond példaértékű, tehát visszatartja az ilyen cselekedetektől a jövőben az embereket. És hát lényegében ez lett volna az a történet, amiről szerettem volna beszélni. Én nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy ti mit gondoltok erről. Kommentben írjátok le. Ha tehetitek, olvassátok el előtte azért a cikkeket. Nyilván mindenkinek más lesz a helyzetértékelése egy picit, de ott a cikkekből azért kiderülnek az azonosságok, illetve a különbségek. Észre fogjátok venni. Ennek alapján alkossatok véleményt. És nagyon köszönöm mindenkinek a megtisztelő figyelmét. Legközelebb újra találkozunk. Szép hétvégét!